Hogy a betegek valóban a most következő férfi mágikus erejétől, természetfeletti módszereitől, illetve gondolataitól lesznek-e jobban, vagy inkább attól, hogy hisznek saját gyógyulásukban, ezt nem a mi tisztünk megállapítani. Azt viszont nem tagadhatjuk, hogy az ukrán férfihez betérő páciensek nekünk nyilatkozó része legalábbis valamitől jobban lett. Ezek a mozdulatok csodákra képesek, legalábbis az Ukrajnából érkezett volgai bolgár lélekgyógyász Tagir szerint. A férfi azt állítja, hogy saját energiáinak kibocsátásával több ezer embert gyógyított már meg. Azt mondja, képes behatolni az emberek gondolataiba, rájuk hangolódik, feltárja a problémákat, és már is indulhat a gyógyítás. Komplex módszert alkalmazok, a legfőbb az a gondolati gyógyítás. Behatolok a másik ember gondolataiba, és komplexen megvizsgálom az egészségét ezen keresztül. Mert az csak egy dolog, hogy az emberi testnek különböző részei fájnak, de ezek visszatükröződnek gondolati síkon is. Azt mondja, a negatív gondolatok azok, amik megbetegítik a lelket és a testet. Így szerinte legelőször az emberek fejében kell rendet tenni. De ha valakitől engedélyt kap, akkor néhány perc koncentráció után szinte mindent megtud az illetőről. Nem csak az ember egészségével foglalkozom, hanem látom az egyéb problémáit is, anyagi gondokat, érzelmi és családi nehézségeket, és ezeket kell komplexen gyógyítani ahhoz, hogy az egészség helyreálljon. Te nem aggódj, levetkezni nem kell. Ilyen kis alános egyébként. Az egyik módszere a hipnózis. Nagyon mély alsz. Körülbelül 3 perc telik el, és a beteg már is mély transzba esik, Tagir pedig hozzálát a zavaros gondolatok feltárásához és rendezéséhez. 3 mondtam. Muszáj ébredni. Mit érzed? Hát először is, ami körülvesz engem ilyenkor, az olyan gyönyörű, szép kék burokba lennék. És az a nagyon felszabadult érzés, olyan félelmek nélkül. Rózsa már évek óta Tagir páciense. A lélekgyógyász mély depresszióból rántotta őt ki. Biankának pedig nőgyógyászati problémáin segített. Ugye 8 éve húzódó probléma volt, hogy menstruáció alkalmával nagyon erős görcseim voltak, és ez hányás kísérte. És hát ugye menstruáció, rengeteg nőgyógyásznál voltam, tényleg ez egy ilyen kanosszajárás volt. Orvosról orvosra jártam, és senki nem tudta megmondani, hogy mi lehet az oka, illetve hát műtöttek meg, próbálták kitalálni, de nem lett vége. És akkor hallottam a Tagir bácsiról, tehát őt nekem ajánlották, és jártam hozzá körülbelül 1 éven keresztül hetente kezelésre, és pár hónap múlva már tényleg elmúlt, és azóta abszolút tünetmentes vagyok, tehát nem csak a hányás szűnt meg, hanem a görcsök is. Hogy honnan származik ez a különleges képessége, és mindez hogyan működik, még ő maga sem tudja. Csak arra emlékszik, hogy 15 éves korában a saját családtagjait kezdte diagnosztizálni sikeresen. Azt mondja, hogy a legtöbb problémát képes megszüntetni, viszont a rákos betegeken nem tud segíteni. Állítása szerint még azt is megmondja, hogy kinek milyen műtétje volt. Nekem van műtéti hegem? Jó kérdés, mert nem vagyok Isten, de megnézem. A lélekgyógyász azonnal koncentrálni kezd. Néhány perc néma csend, aztán érkezik a válasz. Elég nehezen, de 2 területet érzékelek. Hasi tájékon bal oldalon és a térden, ami nem biztos, hogy műtéti heg. Hasi tájékon mit? Milyen műtétet érez, vagy mi? De belek. Vastagbél, ha konkrétan. Maugler műtétem volt. Igen. Azt meg tudja mondani, hogy mikor volt esetleg? Ilyet érez? 2 éve körül. 2-3 éve. Nem? 91-ben volt. Akkor bocsánat. No, tudod, most is ez, amikor olyan kérdés és kamera, akkor én is izgulok. Sokan kételkednek az alternatív gyógyászat sikerében. Tagir viszont azt mondja, rendelője mindig tele van, rengetegen keresik nála a gyógyulást.